Szép jó estét kívánok mindenkinek, szervusztok, sok szeretettel köszöntünk benneteket itt az Infor TV 2-es csatornáján, ez itt az Oppo Racing Nissan Cup második futama. Ezen a héten Oviba látogatunk el, nem sima V-vel, hanem dupla V-vel. Én Bodnár Balázs vagyok, becenevemen Bix, és itt van velem ezen a héten is Heinz Hunor, azaz Bimbilla. Szia Bimbo! Szia! Sziasztok, köszöntöm a kedves tévénézőket! Mind a 16-ot. 16-ot? Nem, már 17-en vagyunk, gyűlünk egyre jobban. Hát a pályáról pár szót, hogy ez egy fikciópálya, ugye nem építették meg valóságba, csak így megépítette valaki. Az hiszem, hogy BTB-s pálya? Hát ezt nem tudom igazából. Elég sok buktató van benne, mint például itt pont az első sikámban van egy autó berakva, aztán dimbes dombos, a strandokon, tehát mindenhol fognak menni ezek a csodagépek. Igen, ez egy nagyon kis hangulatos pálya, és ezt a pályát nem más fogja nekünk megmutatni ezen a héten is, mint Admirál. Neki is nagy köszönet és egy hatalmas üdvözlés innen a stúdióból. Hát igen, ez egy dimbes dombos, sivatagos, olajfúró tornyos kis pálya, lehet így fogalmazni, és hát vannak benne eléggé hajmeresztő kanyarok is, például nekem nagyon tetszik az a hatalmas nagy gumikerék, ami úgy csábít, hogy egyrészt menjünk el jobb oldal, de ott nem lehet elmenni, másrészt menjünk el középen, mert hát mégis az a legrövidebb út, de ott se lehet elmenni, úgyhogy marad a bal oldala, ahol hát vagy fönnakadnak a keréken, vagy a kerítésen, vagy nem, tehát ez a két lehetőség van. Ugye időmérő... Vissza kell venni. Igen. Vissza kell venni, ugye? Néhol az ember úgy kieresztené padlógázzal, de hát nem lehet, mint ahogy te is mondtad, az első sikánnál ott a versenyautó az nagyon kemény betonból van oda rakva. Többek legnagyobb bánatára. Hát ugye az időmérőzés már zajlik, 6 perc van még hátra, tehát hogy nagyjából a közepén csatlakoztunk most be, Bakos Gábor vezet pillanatnyilag 2.37.552-vel, és ő kényelmesen nyugodtan ül a boxban, úgy érzi, hogy az idő nincs veszélyben. Viszont Szászlóri ezt a második helyen egy picit talán máshogy gondolja, ő ugyanis 6/10-re van mindössze Gábortól. Tud menni 4 kört. Bizony, ugye ezen a hétvégén is 6 körös a kvalifikáció. És hát annyit meg kell említeni itt az első futam után, hogy az előző futam eredményeitől függően súlybüntetéseket kaptak a versenyzők, ami úgy néz ki, hogy az első helyezett, aki az első futamon első helyezett lett, aki nem más, mint Paulik János, ő 100 kilóval gazdagodott, illetve fog gazdagodni hát a mai futamon. Az idején, nem? Igen, hát az időmérő edzésen már ezzel a súlybüntetéssel mennek a fiúk, és a 10. helyen végzett a jó múltkor Kaltenekkel Antal, azaz Vakontka, ő pedig 10 kilót kap, és hát közte 10-esével elosztva mindenki megkapta a maga kis hűjöskáját, máházsákját, be van a csomagtartóba, és ezzel kell menni a lehetőség szerinti legjobb időt, mi egyelőre Bakos Gábornak sikerül, illetve sikerült eddig, mint azt már korábban mondtam. És így meg kell említeni még az előző futammal kapcsolatban, hogy érkezett egy jóvács, méghozzá Dalanics Jánostól, és a PT azt a döntést hozta, hogy Mile Bence a következő futamán, amelyiken elindul, egy 5 rajthelyes büntetést fog kapni. Ugye Mile Bence itt is van, negyedik. Tehát ehhez ha marad a 4. Mile Bence, akkor most a 9. helyről fog ő nekivágni a mai futamnak. Szintén 45 perces lesz, van egy kötelező kiállás. Ugye nincsen fordított rajtsorrend, mint az annó volt a Historic GT-nél. Beszéltem Pajával. Igen. Megmondták neki, hogy megkapja ezt a 100 kilós ugye súlyt. És azt mondta, hogy ő nem ilyen acéllemezekből szeretné ezt kirakni, hanem sörből. És hogy mikor milyen kanyar van tudja egyensúlyozni, olyan, mint a balasztartája a hajóknál. Ja, hát értem. Neki lehet, hogy ez lesz a titkos fegyvere most. Aha, hát lehet, hogy akkor direkt csinálta. Gondoltam, mennyire az első futamot, megkapja a 100 kilót, neki jó lesz az a másodikon is. Ő azzal szépen eljátszolozgat, és lehet, hogy megnyeri a mostanit is, bár hogy hallottam, mintha most nem otthon lenne, tehát ő laptopról fog játszani. Bizony. Ami nem egy mű. Hát elképzelhető, hogy lesznek problémák, illetve elképzelhető, hogy nekem is lesznek problémáim, de most nem menjünk bele, műszaki probléma itt is van.
Reméljük, hogy a játékosoknak, illetve admirálnak meg legalább neked nem lesznek, tehát a tévénézők végig tudják követni ezt a 45 perces futamot. Hát ugye még van 3 perc. Élen változatlan a helyzet, Bakos Gábor vezet, de kijött. És Paja most már egy 6. időt. Úgy gondolta, hogy megy még egyet, ugye Paja igen. Ő jött a 6-ra. Bejött a boxba. Hát ő nem mehet többet, 2:48:71. Paja ezzel zár, és ugye többen már befejezték. Lászlóri még egyelőre a boxban, nem tudom, hogy ő szándékozik-e még. A második helyről alkotni valamit, menni egy jobb időt. Ideje már nem sok van rá. Ugye még 2 perc 35 másodperc van hátra az időmérő edzésből. Viszont kört még tud menni, tehát az neki belefér a 6 körbe. Ott van még Csöndes Máté a 3. helyen, ő szintén befejezte. Már nem tud többet menni. Bence a 4. helyen, ugye a 9., hogyha így végzik. Igen, hát ő most még ugye a 4., de most hát még fog sorolódni Mile Bence. Kovács Bálint itt van a 5. helyen, 2:48:49-es idővel. Azért már majdnem 3 másodperces különbség Bakos Gáborhoz képest. Tehát azért azt láthatjuk, hogy kicsit szét van szakadva a mezőny. Talán még jobban is, mint az előző futamon, viszont sokkal hosszabb a pálya is. Tehát annyi lekörözés biztosan nem lesz, mint az első futamon, az ugye egy 0:59, 1 perces köröket mentek ott a fiúk időmérő edzésen, illetve versenyen lementek egy 0:2-re. Ezért egy lényegesen rövidebb pálya volt, mint a mostani. Ahol is ugye most jelen pillanatban Lénárd Péteré legrosszabb idő, 2:58, de hát ő úgy láttam, még a pályát nem igazán találja. Keresget. Igen, ő is de az a baj, igaz? Tudod, ő rallis és hát igen. Nincs a jobb egyben mellett a navigátor, aki mondaná az itumat. Igen, hát a rallyben egy picit máshogy értelmezi a pályákat. Máshogy áll hozzá, ő mindig szeretné csúsztatgatni az autót, hát ezt a Nissan tesz nem mindig, és nem mindenhol lehet. Tehát csak talál magának egy fajta vonalvezetést, amin ő is végig tud menni. Hát, vagy nem. Hopp. Igen, Pintér János autójában nézhetjük most meg ezt a pályát, hogy hogyan is fest. Vezetőülés mögül. Itt van egy kis sivatagi rész. Baloldalt azok nem tudom, hogy azok olajfúró tornyok, vagy milyen tornyok, én igazából sosem néztem meg. Lennie, vagy nagy kilátók. Igen, ennyit a pályabejárás, a Pintér Jani azt mondta, hogy bemegy a boxba. Itt van a pályán még. És megjött Szakács Bence most jött vissza. Hát ideje már nincs. Igen, hát 16 másodperc van, hát ugye Bakos Gábor az élen maradt. Mögötte Szászlóri úgy döntött, hogy nem megy ki. Megtartja ezt a második helyet, anélkül, hogy erőködnie kellett volna még a továbbiakban. Csöndes Máté a 3. 2:40:0-val. Ugye őt követi Mile Bence. Aztán Kovács Bálint. Igen, 5. Kovács Bálint. Ott van nekünk Paulik Jani a 6. helyen. Aztán 7. a Dalnics Jani, a 2 Jani. 2 Jani egymás mögött, így van, hát az majd érdekes lesz még a rajtnál. 8. Kaltenekker Zoltán, azaz Vakontka. 9. Szita Ferenc, akinek új festése van. Igen, Szita Ferenc a sudokus autót választotta. Lehet majd menet közben elmixelgetni, számokat beírogatni, akinek kedve tartja. 10. Áfra Erik. 11. a Karcsi, azaz Nagy Károly. 12. Sárai Attila, azaz Hugo Boss. 13. Kaltenekker Antal. Igen, 14. Pintér Jani. 15. Farkas Norbi, 16. Szakácsben, 17. pedig Lénárd Péter. Itt gyorsan elhadartam a végét, mert közben átmentünk idő. Warm-upra. Igen, tehát már zajlik a felvezetés, illetve a bemelegítés a futamra. Addig egy icipicit ajánlózunk, reklámozunk, és hamarosan jövünk vissza a 45 perces futammal, maradjatok velünk.
Figyelem! Hamarosan indul az ASK következő szezonja megújult kreditrendszerrel. Már javában zajlanak a tesztek. Vajon sikerül megállítani a kétszeres bajnokot Major Rolandot? Ne habozz! Jelentkezz, a jó szórakozás garantált! www.autosimulator.eu
Na, szervusztok, hát mi vissza is tértünk, még van cirka másfél perc a bemelegítésből. Ez alatt még körözgetnek, melegítenek. Remélhetőleg beállítják a megfelelő rajtsorrendet. Mille Bence elméletileg a 9. helyről fog nekivágni a futamnak, ugye? A Mille Bence 5-nek írja, de ugye... Igen. Bár... Nem tudom, nálam egy picit akadozik a chat az R-faktorban, úgyhogy én ilyesmit nem látok. De elhiszük, hogy ott van. Tom 87-nek, Pálinkának, sörben van gazdag, szép estét kívánunk viszont. És hát hamarosan elkezdődik a 45 perces megmérettetés. Reméljük, hogy mindenféle baleset és bonyodalom nélkül el fognak tudni rajtolni a fiúk. Szerintem ezen a pályán el fognak szakadni egymástól. Igen, hát elég nagy esély van rá. Hoppá, engem pedig... Na, engem ledobott az R-faktor, úgyhogy innentől kezdve egy picit kommentált. Te légy szíves a történéseket. Hát még van 10 másodpercet visszajönni. Na, hát figyelj, majd gyorsan megoldjuk. Na, hát ugye igen, az előző pálya az elég rövid volt. Ez most egy hosszabb lélegzetvételű. És letelt a warm-up. Letelt a warm-up, viszont nekem ugyanúgy nem csinálja meg azokat a dolgokat, amiket beírok a chatre. De az X-et kirakta. Na. Remélhetőleg akkor én is itt maradok. Játékosok is itt maradnak, nézők is itt maradnak, mindenki itt marad. És indul pillanatokon belül a futam. Elfelejtettem lehangosítani R-faktor Józsit, úgyhogy most átmeneti halláskárosodással küzdködök. Én is. Na, hát akkor ugye... Van 20 másodpercig feljönni. Azt nézem, hogy Mille Bencének nem rakták be a rajtbüntetését. Nem, 4. helyen áll. Biggs, ilyen gyorsan vissza is jöttél? Na, hát akkor Bakos Gábor indul az érről, mondják a fülemre, hogy Mille Bence a következő futamon fogja megkapni a rajtbüntetését. Nézzük, hogy rajtolnak el. Gábor jól kapja el a rajtot, viszont 100 lórit piszkosan jó, gyorsul viszont Mária az első jobbos. Itt nagyon szűkre kell venni, senkinek menjen a falnak. Ott is örülte valaki azt a bizonyos 100 lóri kívülről. Hopp. Ott van ütközés hátul. Jó, engem megint ledobott. Na, hát akkor... Igen? Hátul nagy tömött is. Na, hát... Ez így izgalmas lesz. Nézzük Sári Attila szemszögéből, 12. Tessen close. Na hát... Mi a helyzet, Bixi? Hát engem így már nem enged vissza. Én éző vagyok, nem enged be, úgyhogy... Hát azért csak maradj velünk. Hát azért itt maradok. Szórakoztassuk a népet. Így van, szórakoztassuk. De te mondasz valamit, én megpróbálok vicceket mesélni legfeljebb. Jó, vágj szép. Hát igen, ugye az a baj, hogy nálam a tévé sem megy, mert a flash lejátszó valamiért nem akarja az igazat. De addig megpróbálok. Hát az első három az úgy volt, hogy Bakos Gabi, hopp, történt valami Csöndes Máté és Szász Lóri. De Szász Lóri megakadt ezen a bizonyos kis gumis részen, ezen a kerekes részen. Na, az Szász Lóri fönnakadt a kereken, nagyszerű. Bizony, már... és ugye 11., 12., 13. visszacsúszott. Ezzel átvette a 3. helyet Danalics János. Nagy a csönd, vagy megint ledobott? Kérnék egy gyors visszajelzést. Nagy a csönd, na hát... annyira jó lenne látni a fiúkat. Bakos Gabi ugye az első helyen autózik, mögötte Csöndes Máté. Annyira, hát nincs egy másodperc különbség közöttük.
Dalanis Jani 2 másodperce lemaradva. 1 másodperce lemaradva Csöndes Mátétól. És Pács Bálint a 4. helyen szintén 1 másodperce lemaradva Dalanis Jánostól. És Paja, hányadik helyről indult? Bix? Na hát, ha én azt most tudnám itt a sok... Hát igen, az hogy indítom. Várja. Próbálok Közben valahogy, Paulik lőzött. valahogy visszakeveredni. Az... Hugo barátunk összetörte? Mit csinált Hugo? Nem tudom. Én csak hallom. Elnézek, és igen, tetőn van. Igen, na Tetőn hát... van Hugo autója. Azt mondja, hogy akkor kérnek szépen az autómentőket Ovi pályára. Viszont tovább jön, tehát megy. Na. De akkor kicsit ilyen rallis lehet, hogy Boxba be is betolták a megy. nézők, nem? Igen, visszasegítettek. Igen, jön be a boxba Hugo. Hát Hugo most Közben a akkor boxba javít. bent van még Kaltenekker Zoltán és... Ja, hát ez És nem egy Nagy tervezett Károly. kiállás, ez nem egy tervezett kiállás, Nem, akkor ők bizony. is csinálhattak valamit, vagy pedig nagyon merészet akarnak húzni, és az elején lezavarják. Viszont Boxkiállást. ennek a tumultusnak a nyertese a Petike, Lénárd Péter, aki 17. helyről 12-re feljött. Ez miért? Na. Kezdenek igen eltávolodni az első 3 helyezett egymástól. Közben hátra nézek, hátra van valami akció. Például Kovács Bálint és Paulik János. 4., 5. hely. Igen, hát az időmérő edzés, illetve a hotlap tanulságai alapján a középmezőkben ez várhatóak. Norbi kicsúszott, Éles csaták. közben Petike is megcsúszott, megpördült. Pörögnek itt az emberek, mint az a bizonyos dolog a levegőben. Hát maradjunk a ringispélnél szerintem. Igen. Jobb Gondolom, megfogalmazás. te is ezt akartad mondani. Igen. Na, oké. Közben Erik Áfra, illetve Áfra Erik megelőzte Pintér János. Na, én pedig megpróbálok valahogy visszajönni, úgyhogy Bimbo addig tartsd a frontot, Rendben, bár eddig próbálj. is rádióközvetítés volt, úgyhogy... A 10., 9., 8., illetve 7. hely csatázik, illetve ezekért a helyekért folyik a csata. Kaltenekker Antal, Pin János, Szakács Bence és Áfra Erik jó voltából. Az első 3 hely ugye váltlan, 4. helyre feljött Paulik János. 5 másodperc különbség van Dalanis János és Paulik János között. Közben hátra tekintek. Kaltenekker Zoltán például hátsó lökhárító nélkül versenyez. Lemaradtunk róla, hogy mi történhetett vele. És igen, szintén itt a 10., 9., 8., 7. helyért folyik a csata. Most már ezek kezdenek eltávolodni egymástól a fiúk. Kezdenek szétszakadni. Ugye itt vannak hosszú egyenesek, nem fékes, tehát fullgázos egyenesek, itt azért kell állítgatni a váltó áttételt, hogy eléggé hosszú legyen, de azért mégsem legyen hosszú, mivel vannak fent a hegyben kanyargós útak. Elég szép számmal. Visszafordító minden.
Szakács Bence. Mi történt vele? Nekem azt mutatja, hogy van hátsó lökhárítója. Első lökhárító, bocsánat. Tehát Szakács Bence kicsúszott és elvesztette az első lökhárítóját. Tudni kell, hogy hopp, és már csúszkál is. Tudni kell, hogy ezeket az autókat nem lehet valami nagyon könnyen irányítani első lökhárító nélkül, tehát mindenképpen be kell jönnie. És Pintér János is megcsúszott, és ezzel megelőzte Szakács Bence. Tehát nem lehet irányítani őket úgy, ahogy a versenyző szeretné első lökhárító nélkül, ezért feltétlenül be kell jönnie a boxba, a véleményem szerint. Illetve ha én lennék a helyében, akkor bejönnék. De hát nem én vagyok a helyében. Csöndes Máté elkaszkodott a második helyen Bakos Gábor, aki az első helyen van. Majdnem 1,9 másodperc különbség van a kettő között. Kaltenecker Zoltán a 16. helyen viszont még mindig hátsó lökhárító nélkül autózik. Illetve nekem ezt mutatja. Közben Farkas Norbert a 13. helyen utolérte Lénárt Petikét. Külső íven próbálta meg, de nem sikerült, most belső íven. Nem. Még túl messze van az előzéshez. Közben Petike fényszóróval megy, ha jól látom. Tehát nincs előtte senki, akit zavarna. Előtte Milebe, illetve Szakács Bence van, aki bejött a boxba. De jó, hogy ránéztem. És ha minden igaz, akkor most előzzük le Szakács Bencét, Lénárd Péterét. Egész pontosan. Most. Csöndes Máté megcsúszott, felfele menet. Dalandics János nagyon közel került hozzá, nézzük, vajon sikerül-e a visszafordítón a belső íven. És kicsit meglöki, és már ott van is a baj. Most ugye a sporterősség miatt vissza kéne engednie, de nem, mert Paulik János is leelőzte Csöndes Mátét, tehát ez a megpördülés ez duplán rosszul jött neki. Így változott az első három sorrendje. Ugye az első Bakos Gábor még mindig, aztán Dalandics János 12 másodperccel lemaradva, aztán Dalandics János után Paulik János, aki csak 1 másodperccel van lemaradva, nem egész 1 másodperccel van lemaradva. Utol is érte Paja Dalandicsot. És kezd kialakulni egy 3-as csata. Csöndes Máté, Paulik János és Dalandics János között. Kezdenek igen egymásra érni a 4., 3., illetve a 2. helyen. Jelentem, nálam itt hatalmas forgások vannak, visszatértem. Igaz, hogy képet továbbra se látok sajnos. Tehát kezdem egy picit nem érteni ezt az egész dolgot, visszajöttem régi rendszerrel. Simsport TV-n ugyanúgy nincsen adás, úgyhogy itt rádiósra fogom a közvetítést és próbálok úgy Dalandics János közben nagyot fékezett, ezért Paja meg tudta előzni. Kockásra fékezi a gumiaiddal? Olyasmi volt, igen. Mondom neked, hogy az első 3 helyezett Bakos Gábor, a Paja feljött a 2. helyre, képzeld el. Na, igen. És most 3. helyen éppen Csöndes Máté előzte meg Dalandics Jánost. Miközben én beszélek, írom le neked a helyzetet. Hát akkor ezek szerint Bakos Gábor... Bakos Gábor 14 másodperccel vezet. Igen, mert Bakos Gábor akkor nem aggódik. Nem, ő tudja autózni a saját tempóját, ugye. Úgy, mint az előző fordulón Paja. Hát igen, de azért Pajának az előző futamon elég nagy mázlia is volt, ahogy én hallottam igen, tőle. volt neki. Nem kevés, azért hátra tekintek, hogy mi a helyzet hátul. Igen, leginkább olyan középmezőny, a hátsó szekció, ahol... Farkas Norbert és Lénárt Péter már megint csatáznak. Ismételten.
És a célegyenesben vajon meg lesz a Norbinak? Petike. És félreútonyival. És most esnek be a főkútra. Valószínű, hogy Petikének rendes beállítása sincsen. Lehet, hogy default setup-al megy, vajon? Elképzelhető, Igen, ahogy láttam ott. Hát nem tudom. Nem volt olyan hűde nagy tempója. Nem. Lárt Petinek. Norbi keresi a lehetőséget, hogy mikor jön el az az igazi. Bakos Gábor annyi közben nő, már 15 másodperccel vezet. Mile Bence? Első lökhárító nélkül. Na, Bence is összetörte magát, jó van. Igen. Alakul ez. Nem baj, ennek apropója eszembe jutott, hogy beszélnünk kell Vakontkával. Hogy legyen Megint? live racers a Nissára. Jól van, szólj, amikor úgy gondolod, és akkor majd átadom. Vagy tudod, Tényleg? hogy húzta át. De úgyis kint vagy. Nem, a live racersre gondoltam. Tudod? Ja, Az Opto értem. Racingesre. Értem. Na, úgyhogy most jelen pillanatban csak a live timingot tudom figyelni, amiből nekem annyit tűnik ki, hogy Szakás Bence már feladta küzdelmet 4 Bizony. kör után. 4 kör után, igen. Igen, hát ugye ez az 5. kör, Bakos Gábor vezet. Mögötte majdnem 20 másodpercet Paulik Jani. Ugye itt is vannak pici frissítésbeli különbségek, úgyhogy ezért elnézést kérek, de hát sajnos a technika Jó infókat mond. ördögek hibabrált velem, harmadik még mindig Csendes Máté, ő ott van Paulik Jani nyakán mindössze 8 tizedre, ha minden igaz. Igaz? Ilyen 4. Dalanics Jani, ő egy picit leszakadva. Ilyen Csendes Máté és Dalanics Jani között már majdnem 2 másodperc a különbség. Itt ez a 3-as alakul ki. Igen, Az előbb is mondtam. Dalani is meg. Csendes és Paulik. Hát igen, a két Jani között bekeveredett Bizony. egy Máté gyerek. Kérdés, hogy Máté gyerek. ennek Máté mennyire örül. Két Jani ennyire közre fogja előről és hátulról is. Tehát ne gondoljuk semmi rosszra. Mile Bence most jött rá éppen. Szerintem első lökhárítóért. Mire Bence eddig A a boxba. 10. hely volt. Most is. Helyzet volt. Most már nem. Most már nem fog az Igen, most lenni. már nem, hát nekem még Jaj, de hátra szép egy mondat volt. pici a frissítésig, nem baj, én is beszélek össze-vissza. Így még úgyse csináltam ilyet. Farkas Norbi keresztben. Ó, szervusz Szakás Bence, szép jó estét neked is. Igen, 100 Norbi megelőzte. Farkas Norbit. Szakás Bence hamar föl kényszerült adni a Igen. Nissan futamot, legalább jött és nézi tévében a többieket, illetve beköszönt itt a TV chat falán. Ugye Járfás Janit még mindig nagyon-nagyon hiányolom. Elméletileg úgy volt, hogy jelentkezett a Nissanra is, bár azt mondta, hogy neki nem feltétlenül fekszik ez a mód, tehát vannak neki fenntartásai a nehézséggel kapcsolatban. De azt mondta, azért megpróbál jönni, de hát magánéleti dolgai, elfoglaltságai is vannak, úgyhogy ha látjátok Járfás Janit, akkor szögezzétek őt a kanapé elé, és mondjátok meg neki, hogy péntek este Nissan van. Sok szeretettel várjuk ide versenyezni. Így van, ugyanúgy, ahogy A többi mindenki ember. más. Igen, hát lettek új jelentkezők. Jól tudom, most jelenleg 600 fele áll a fejem, és gyorsan akartam mondani, hogy jött 2 új jelentkezők is, de én nevet most nem tudok mondani. Lista alapján pedig abszolút nem ugrik be. Kicsit szét vagyok esve ide meg oda. Azon csodálkoztam, Bixi, képzeld el, hogy nem ment még neki senki a Lamborghini-nek. Na, a Lambo még egy helyben van, bár igen, az egy helyben A is Lambo az maradni. mindig is egy helyben fog Igen. lenni. Az egy ilyen beton Lambo. A Lambo. Van, aki kikerült a balról, ugye valaki rendesen ment, a többség ugye rendesen ki tudta kerülni jobbról. Jó, valaki a figyelj, fűről. figyelj, akkor szóljál nekem, hogy valaki átrepül felette, jó? Jó, megszületik. Az lesz az érdekes. Na most, hogy elmenjünk balra, meg elmenjünk jobbra, azt mindenki meg tudja csinálni, fölötte kérem szépen. Az lesz az igazi. Megtörtént az első körözés. Bakos Gábor körözte le Mile Bencét, most pedig Pagya is lekörözi Mile Bencét.
És ez még ugye csak a 6. kör. Igen, 17 perc telt el ugye a 45 percből. Kaltenekkel Zoltán közben a boxban. 4 kör után. Igen, hát ezzel még le van maradva, és Mile Bence is, meg Sárai Attila, és ha jól látom, kétszer már meglátogatták a box utcát. És most kapjuk a fülünkre, hogy az 5.-6. helyen kezd egy csata kialakulni. Szita Ferenc és Kovács Bálint között. Nincs egy másodperc különbség, 6 tized különbség van a kettő között. Most térnek a kanyargós részre, mondom Bixinek. Oké, én azt mondtam, hogy mindenki az egyenes vonalon megy, tehát sorrend az megvan, a különbségek megvannak, viszont mindenki, várjál, hogy is mondták ezt? Láttam egyszer a Youtube-on egy videót, amikor csinálták a Transformers-t egy dimenzióba, az annyiból állt, hogy egy darab pont, egy hosszú vonalon ment jobbra-balra, aztán jött még sok kis pont, álcák meg az autóbotok egymás ellen harcoltak, egyszerűen fantasztikus volt. Valakinek van hozzá affinitás, ezt keresse meg nézze meg, hát körülbelül most ilyen élményt élhetek én is át. Sok kis pont megy jobbra egy vonalon. De igen, innen jut eszembe, hogy ugye Chuck Norris végigjátszott a Super Mario-t kétszer is, balra. Igen. Itt most a pontok jobbra mennek. Bakos Gábor pontja az első helyen van, Paulik János pontja a második helyen van, Csödes Máté pontja pedig a harmadik helyen van, tehát ez az első hármas az még mindig de mindig közel vannak, és ott van Dalan is, Jani is. Igen, összeálltak. Ilyen 4-es számú pontot is elég. 4 kör óta. Nem akarnak elszakadni egymástól, hát lehet, hogy ez esetleg egy boxkiálláson fog múlni? Egy pozíció? Úgy, vagy a Lambo. Ki hogy taktikázik, vagy a Lambo. Hát igen. Ki hogyan taktikázik, ki mennyi üzemanyaggal indul, ki hogyan vigyáz a gumira. Azért ez sem egy utolsó szempont, ezek sem egy utolsó szempontok, amiket itt most elmondtam és taglaltunk. Ettől is nagyon sok múlhat egy esetleges jobb végkimenetelem. Ezt a 4-est követni még Kovács Bálint és Szita Ferenc, akik ugye az előbb is csatáztak, illetve most is csatáznak. Most egy picit lemaradt Kovács Bálint, ha jól látom. Jól látom. Hoppá, és most igen, ki is esett a bal első kereke, és... Hát ott volt egy hegycsere. Szerintem a motor is kiesett. Igen, Kovács hát Bálint. Neki ment a szalmabálának. Kovács Bálint és fel is adta. 6. helyről. 6. helyről kiesett. Hát megvan ugye a második. Kiállunk is ezen a futamon. Ja, hol van még a vége? 20 perc telt el, és van még hátra 25. Mi van? Ez alatt még azért páran feladhatják a küzdelmet, bár én nem kívánom senkinek. Ugye az előző futamon is azért láttunk motortúlhajtást, elég rendesen baleset is volt, így kijutott mindenféle jóból és izgalomból, hanem ennek leginkább csak a tévénézők, illetve a előbb említett pilóták mögött haladó versenyzők örülhettek leginkább. Nekem Kaltenecker Antal a homokákban áll. És se előre, se hátra. Nem is hallom a motorját, nem tudom, mi történhetett vele. Igen, ugye apró pici info, hogy Szászlóri ott van a 16. helyen. Ugye Szászlóri jelen pillanatban az utolsó. Viszont Szászlóri a leggyorsabb kör. 2:39.458-al. Ezt az infót viszont én nem látnám az R-faktorból. Amit ugye, igen, most itt nagyon elkiabáltam, ezt még a második körbe futottam. Azóta viszont visszalassult, tehát nem tudom, hogy mi történt Lórival, valószínűleg balesete volt, én ezt sajnos nem látom, de azóta 41, 40, 42-es köröket tud csak menni Szászlóri. Ezzel viszont közben, bocsi, nem hogy tud szabad előrelépni. Igen. Petike, Gélánt Péter, Kaltenecker Antal és Mile Bence próbálják kilökni Kaltenecker Antalt a homokágyból, és most sikerült is nekik. Na. Kihúzták. Keresztben rally. Vagy nem, kifogyott a benzin szerintem, mert úgy tolják. Hárman tolják egymást az út közepén, emberek. Hát ez a 11, 12, 13. hely, hát ilyet láttunk azért History GT-n is. Nem tudom, hogy emlékeztek-e rá, illetve emlékeznek-e rá. Akkor is benzinkifogyás volt? Akkor is bizony volt, ez az utolsó körbe kérlek szépen. Valaki segítsen, aki
esetleg képben van. Én... Na de ez most közel sem az utolsó körben van. Igen, nekem mintha Dalanics rém lenne, de nem Dalanics, csak nem fogyott ki a benzinje. Kaltenekker Antal tolják. Hárman. Na, hát igen, Kaltenekker most Antal vakit tolják, tolják, az a Mille biztos. Bence és Petike, Lénát Péter. Na kérem szépen, egy Vonat. válveregetés mindenféleképpen megérdemelnek a fiúk. Közben Csöndes Mát is feladta. De valaki hogy Lemaradtunk számolhatta volna. így el ennyire? Elfelejtett volna tankolni az elején? Fogalmam sincs. Nyomta, és egyszer csak... Ő nem vaki, ő apa. Ja, apának fúj... Na, Igen. tényleg, Zoltán Antal, na. Igen, vaki a 15. Apának fogyott ki a benzinje. Bocsánat, igen. Csöndes Mátéval viszont nem tudjuk, hogy mi történt. Negyedik helyről. Accident, Máté? azaz baleset. Hopp, lehet, hogy elkapta volna a Lamborghini-t? Hát nem tudom. Vagy nem tudom. Valószínű. Csendes Máté akkor ugye... Ő a harmadik. Ki feladni Volt. kényszerül a futamot. Jaj, bocsánat. Hát itt Mert a átrend- harmadik is volt. Igen, átrendeződések vannak itt, kéne nekem szépen. Pintér Jani följött a 6. helyre. Ugye, itt a tologatás következtében Áfra Erik már a 4. Nekem Bakos Gábort a 9-nek mutatja. Bakos Gábor. Az reális? Bakos Gábor nekem is a 9. helyre mutatja, lehet, hogy box? Box kiállás? Nem tudom, én nem látom. Pintér És így Jani. az első helyet átvette Pajó. Pintér Jani meg Ó, Nagy Károly János. vannak a boxban, kiírás szerint. Erősítsetek meg ebben. Mit mondták is? Pintér Jani János. és Nagy Károly a 6.-7. helyen box kiállásokat töltik. Igen, Nagy Karcsi az most jött ki a boxból, Pintér Pintér Jani Jani is. pedig már kiment az előbb. Igen, Gábor is box Bakos volt, Gábor, ahogy hallom. igen. Igen, És, Szászlóri viszont kapaszkodik, ugye a kieséseknek köszönhetően már a 13. Ugye 2 körrel ezelőtt még a 16. helyen tanyázott Szászlóri. Farkas Norbi viszont feladta Na. felfüggesztésre. Ott pedig a vihartól fért leginkább Norbi. Mondta, hogy úristen, jön a Igen. vihar, nehogy ledobja, nehogy baj Mondta. legyen. Hát ehhez képest megadta magát a felfüggesztés. Valószínűleg oda verte ő is. Az egyik kanyarban. Dalanics János is jött a boxba közben. Jó, hát akkor itt úgy látom, hogy többen is féltávra És Paja is időzítették. kijött a Paja is boxban. kijött a boxba, így van. Mondani akartam én is gyorsan. Ja, úgy látszik, hogy akkor többen a féltávra időzítették ezt a kerékcserét. Első fele. Így van. Egy adag benzin, egy adag gumi. Második futam. Második adag. Második garnitúra gumi. Dalanicsnak pedig jobban sikerült a box kiállása? Igen. Igen, Dalanics János, Paulik János előtt. A Így két van. Jani. Na, megint egymás után a 2 Jani. Elő viszont most ugye Szita Ferenc, viszont ő még nem volt boxban. Ő még nem. Szita Ferencnek még ki kell jönni a boxban. Neki még ki kell jönni bizony. A 2 Jani mögötte még hideg gumin és nehezebb autóval, legalábbis több üzemanyag van benne valószínűleg, mint Szita Ferencnek. De Ferencnek viszont lehet, hogy már kopnak a gumiai. Most Közben Paulik János ért nagyon Dalanicsra, és belső ívelások, hogy el tud-e fordulni. Nem. Dalanics szépen visszajött. És levédte az ideális ívet. De még mindig nagyon közel vannak egymáshoz. Kevesebb, mint 1 másodperc. Sőt, kevesebb, mint fél másodperc. Ugye most jön az alagutas rész, és utána az a ominózus autógumi. Paja szerintem nagyon vérszemet kaphatott. Igen, Ő most ott de van a mérgezett második megér. helyen. Ja, az előző futamot megnyerte, és a mostani futamhoz nem sok reményt fűzött, hogy itt jó helyezés fog elérni. Ehhez képest most még a második helyen tanyázik Paja. Vagy bocsánat, harmadik helyen. És most a visszafordítóba vajon? Nem, itt sem. Dalanics János nagyon szépen levédi az íveket. Na, és közben Szászlóri is a box utcával. Ha minden igaz. Szászlóri, A kérlek szépen. 11. helyen. Tehát ő is le Igen, tudja a már kötelező kijött, box de kiállást. ott volt, igen.
Mert ugye most arról még nem beszéltünk szerintem, hogy egy kötelező volt kiálláson. Hogyha nem említettük volna Nem meg még tudom, akkor én most akartam nem. mondani, én ugye emlékszem, hogy mondtam. Én viszont nem Az emlékszem elején. rá. Na, úgyhogy nem baj. most már kétszer is elmondtuk, akkor most már mindenki tudja. Na hát, Mile Bence is feladta. Írt is a chatre nekünk. Igen, hogy el van, ez a mód meg van átkozva. Legalábbis nekem. Hát Ez a Bakos sajnálj. Gábor már a 7. helyen van, ugye az előbb a 9. helyen volt, most a 7-en van, tehát jön fel, mint a talajvíz. Előtte Nagy Károly áll, illetve autózik. Bizony, hát Zászlódi is fölkapaszkodott közben a 10. helyre. Viszont a még futottak kategóriát képviselőek, tehát akik még mezőnyben vannak és nem estek ki. Hopp, most akartam mondani, hogy Szita Ferenc még nem volt a box utcában, de ez már nem igaz. Igen, most jön ki pontosabban. Egész pontosan most jön Igen, ki a és box utcába. apa is beért a boxba közben. Igen, és Szita Ferenc Áfra Erik előtt tudott bejönni, így megőrizte a 3. helyet. Hát igen, így viszont Dalanics vezet. Egy másodperccel vezet Dalanics János, Paulik János előtt. Ebben eléggé szétszakadt a mezőny. Sőt, nagyon szétszakadt a mezőny. Igen, hát elég Nagy nagyok karcsi van lettek itt a különbségek. még, nem azt mondom, hogy közel, de látótávolságban. Hát egy 2 Pintér másodpercen belül Jánossal. van. Igen. Az 5. 6. Aztán- helyen. Aztán mondom még... Utána pedig a Paja és a Dalanics János között van még olyan akkora különbség, hogy látják egymást. Ez a két versenyző van, aki látja egymást az egész pályán. Igen, ugye még 15 perc van hátra, én így gyorsan mondunk egy sorrendet szerintem. Jó, Azért mégis rendben. tudjuk, hogy állunk, mint vagyunk. Tehát Ugye, az első helyen áll Dalanics János, őt követi a második Jani, Paulik Jani, a harmadik, a nevető harmadik Szita Ferenc, a negyedik pedig Áfra Erik, az 5. Pintér János, 6. Nagy Karcsi, 7. Bakos Gabi. Gábor úgy látom eddig a nagy vesztese ennek a Igen, úgy futamnak. néz ki, hogy hát a taktikája nem nagyon Hát vált be, úgy néz ki. 6 pozíciót is bukott Gábor, pedig hát ugye pole pozícióból indult. Jó volt az ideje, most viszont hát nem tudja azokat az időket autózni, amiket ő szeretne, hogy nézem, 46-47-es körök jönnek itt a végén. A legutóbbi köre egy 2:40,2-es lett, hát az ott a 8. körben valamit nagyon elnézett, 6 perc 07-et ír ki. Létezik az? Nem tudom, az a helyzet, hogy fogalmam Nem sincs. tudom. Viszont Nagy Kár, Áfra Erik, na kérlek, Feladta. Áfra Erik feladta. Mi Motorra történt Áfra hivatkozva. Erikkel? Megint túlhajtotta az autót Áfra Erik? Úgy néz ki, hogy igen. Ajaj. Ugye múltkor is az egy héttel ezelőtti versenyen is az volt a problémájuk sok embernek, hogy úgy lecsökkent a fordulatszámuk, hogy egyszerűen megsült a motor, nem váltottak vissza. Hát azért busztal is vigyázni kell, hogy Igen. Jó, persze, meg hát még azt állították. mekkorára nagyon csavargatják, ugye Igen. időmérő edzésen mindenki 10-essel megy edzésen is. Elképzelhető, hogy valaki azt gondolja, hogy hát 9-esen is talán még végig fogom tudni menni ezt a futamot. Ez a gyakorlatban nem mindig állja meg a helyét, úgyhogy az ilyenkor megbosszulja magát. Tehát Gábor most ugye följött a 6. helyre, azzal, hogy Áfra Erik kiesett. Ugye, Tehát mögött hol is a- tartottunk? Bakor... Hát igen, illetve Áfra Eriknél kapcsoljunk tartottunk. szerintem az első, illetve a második helyre, mert Paja most autózza körbe Dalanics János, nézzük. Na, Paulik Jani, Nem, megelőzi még nem Dalanicsot? sikerül, vajon most? Még most se, Dalanics megint védte az ideális ívet. Most jön a kerék. Mind a ketten átdobják a rázókövön az autót, most ugratnak egyet. Hát... Majd a visszafordító lesz az érdekes, hogyha még közel lesznek egymáshoz. Ami mindjárt itt van. Még egy balos, itt ez a balos, és most jön a visszafordító.
Nem, túl messze vannak. Illetve... Igen, túl messze vannak egymáshoz. 2 másodpercet ír nekem a különbségnek. Hát az nálam már 3 tized, úgyhogy most talán is lélegzetvételnyi szünethez talán juthat. És ez meddig tart, ugye megint 1 tizedet ír, 179 ezred van kettejük között. Közben a mezőny közepéről se feledkezzünk el, tehát Sárai Attila a 7. Igen? Már ugye 8. kétszer is helyen. meglátogatta a Box utcát. Bizony, 8. helyen Kaltenekkel Zoltán, aki nekem még mindig nincs hátsó lökhárítója. Hát szerintem ez Nem az tudom, hogy a autó is marad. tévénézőnek ebben. Ő is kétszer volt kénytelen kivenni a Box Igen. utcába. Azt a 9. helyen Szász Lóri. Szintén 2 box kiállása. Hát itt a vége. Úgy látom, hogy mindkét kiállással van kint. Ugye nyilván az egyik lett volna csak tervezett nagy valószínűséggel. Másik az egy kényszerű kiállás volt. Hát erről szól egy kicsit az automotorsport. Közben ugye 9. helyen volt a Szász Lóri, 10. helyen Lénárd Péter. 11. helyen... Nincs több ember. Feladták a többiek. Tehát 11 versenyző folytatja még a távot. 33 percnél járunk a 45-ből. Igen, hát számolok, kérlek szépen. Szerintem már csak 10 vannak. Legalábbis az én kiírásom szerint még 10 vannak, ugye nekem 10. helyre írja Áfra Eriket, aki már kiesett. Mögötte viszont Igen, Lénárd pontosan. Péter van a 11. helyen, aki ugye hamarosan a 10. lesz. És mögötte már apa ugyan versenyben van, de a Box utcából ő úgy láttam, hogy nem fog tudni kijönni, vagy nem akar kijönni, ott megállt. Azóta ott van bent, amióta betolták. Igen, elképzelhető, hogy Szerintem. valami ott nem stimmel nála, és inkább úgy döntött, hogy hát én itt hagyom az autót. Köszönöm szépen mindenkinek, majd a következő futamon jobb lesz, hát reméljük Japánnak jobban sikerül majd a következő futama, illetve hát kiesetteknek is Közben reméljük. Szász Lóri megérkezett Nagy Károlyra? Több szerencséjük lesz legközelebb is. Az lehetséges, Biggs, nézd meg nekem, légy szíves. Nagy Károly a 4. Rá legfeljebb Pintér János Nagy érkezhetett Károly? meg. Nem. Akkor körözés lesz. Igen, azért lekörözés. Igen, ott Közben van Polyán neki. viszont megelőzte, de nincs Janit. A Állva jobbos egymáson. visszafordítóba fent a hegyen. Na. Igen, Paja átvette a vezetést. Na. De még mindig egy másodperc van közöttük. Nem tudod Polya eltávolodni Dalanicstól. Igen, hát ez ismerős, ez valami is előfordult egyik reggel, ez akkumulátor csere lett belőle. Majd szólunk egy néhány szót a terelőknek apa érdekében, adunk neki egy új akkumulátort, hát haza beindul. Úgyhogy igen, én olvasom a chatet, bár igazából nem pörög annyira, hogy nehéz lenne követni, de én olvasom a chatet, ha már ugye a képet sajnos nem látom, az élőképet se, a csúsztatott élőképet nem látom. Hogy beszélek mindenféle hülyeséget táblázatok alapján, Bimbi pedig segít abba, hogy azért nagy baromságokat ne mondjak, és valótlan ne állítsak. Elvégre hát nem az a célunk, hogy füllentsünk ide-oda, de hát annyi biztos, hogy még 8 perc van hátra. Így 15 van. perces futamból Paulik És Jani. nagy Orcsi ráérkezett a két körözöttre, illetve nem körözött, hanem körözöttre. Pedig a körözött is jön És onnan. most leelőzte az egyiket ugye, és a másik pedig Szász Lóri, aki előtte megy. Neki is szerintem már a kék zászló ott van a bal felső sarokban. Igen, hát Szász Lóri. Ő most, ha úgy nézzük, végül is jól jár ezzel a 8. helyjel, ugye. Igen. Ő mindösszesen 10-20-30 kilót fog kapni, ha így marad. És hányadik helyről indult? Következő futamon.
Te se tudod megmondani. Ne kérdezz ilyen kereszt kérdéseket most már. A felénél ott volt, a felénél nem, én már nem tudom, hogy ki hol volt, megmondom őszintén, restelem is magam érte. Hát Forma 1-et biztos nem fogok közvetíteni ezek után. Hát ezek után én sem. Majd a vezérigazgató úr először fizetés megvonást ad, aztán majd Hír elbocsát. egy benfentes információtól, hogy Hugo verseny közben epre teszik. Ja. Hát akkor Hugo úrnak jó étvágyat kívánunk. Az eper színű autóval. Kérlek szépen, ugye van neki 40 7. másodperc helyen előnye autó. Zászlórihoz képest. Hát ideje van neki bőven, ha úgy Megengedheti maga, úgy tűnik. Igen, Hugo úr, látod, verseny közben is úr. Ja, hát igen, és jó élet kívánunk. Innen a stúdióból. Közben Dalanics és Paja. Megint. Úgy tűnik, hogy nem, már távolodnak. Már 1,3 másodperc különbség van köztük. De hát egyik kanyarba összemennek, a másikba kitágulnak ugye a kigyorsítás miatt. Szita Ferenc pedig nyugodtan autó. Mögötte Nagy Károly. Nagy Károly mögött feljött a 9. helyről az 5-re Bakos Gábor. Aztán 6. helyen Pintér János. 7. helyen Sárai Attila Hugo. 8. helyen Szász Lóri, 9. helyen Kaltenecker Zoltán és a 10. helyen a Lénát Péter, a sereghajtó. Hát igen, Rallyman a sereghajtó úgy gondolta, hogy majd szépen a lehulló részdarabokat majd összeszedegeti menet közben. Neki így lesz meg a következő versenyre a pénz a gumira, a szed gumikra. Így van, meg hát ugye egyből meg is kapja ugye súlyt. Így van. Neki ezzel már nem lesz problémája. Közben azért kiderülnek a turpiságok, hogy azért csak vettek 20 kg epret. Ez jó jel, ugyanis akkor marad holnapra. Én is, a tejfölös eper cukorral, kristálycukorral az nagyon finom. Lemaradtam róla, Bixi, mi a finom? Cukorral? Tejfölös eper cukorral? Igen. És eper cukorral? De nagyon, nagyon finom attól függetlenül. Régen ettem, de jó. Hát Bakos is... Gabi fogja lekörözni Kaltenecker Zoltán. Illetve már látótávban van. Gabi. Talán nincs jönnének, viszont vészesen fogy az ideje. Kevesebb mint 4 perc van hátra, nem tudom, hogy ez körben mennyi lesz, hogy hol tartanak a fiúk. Mennyi kört fognak befejezni. És el is engedte Kaltenecker Zoltán Bakos Gábor. Intelligensen, ahogy a szokás. Igen, hát az eredetileg úgy van, hogy apa kocsicait figyelmesen, tapasztaltan, türelmesen, most jelen pillanatban mostani futamon Zoltán az ifjabb Kaltenekkel csinálta meg ugyanezt. Figyelt a másikra, nem akadályozta Gábort. Elengedte szépen útjára. És közben megint lemaradtunk valamiről, ugyanis Dalanics János megelőzte Paulik Jánost. Na, Dalan is, hát szóval az előbb még 1,7 másodperc volt kettő Hát között. igen, ezért történt? nem is néztem rájuk én hát sem. akkor szerintem ne is menjünk onnan, bár én könnyen beszélek, mert nem látom, hogy mi történik és mi zajlik ott. De ez a Jani 2-s, hát ez... Igen, itt nagyon szólom meg egymást. Érdekes, hogy alig 3 perc van már csak hátra itt a 45 perces futamból is. Nincs Még végre mindig futva ez a meccs. egy másodperc különbség nincs köztük. Nagyon szorosan ott vannak egymás nyakán. Kérdés, hogy ebből végén ki fog kijönni jobban, ugye? Előzgették egymást itt egész futamon. Egyszer egyikük volt elő, egyszer másikuk, egyszer egy harmadik. Tehát ugye Szita Ferenc sokáig nem volt az élen, viszont mindig tartja a harmadik helyet. Az, hogy 50 másodperccel lemaradva, viszont
Egy... De hátulról se veszélyezteti senki. Szita Ferencet. Igen, Most és... Paja viszont visszaelőzte Delanis Janit. Édes, ha jól látom, Szita Ferenc az egyik újonc. Az előző futamon még nem indult, most viszont rögtön a harmadik helyen nyit, hát ez egy igen most... szép bemutatkozás. Szita Ferenc részéről mondjad, Bimbi? Majdnem sikerült Delanisnak visszaelőzni Paulikot, de inkább visszavett. Nehogy ütközés legyen a vége. Hatalmasakat fékeznek. Közben én tanulmányozom az időeredményeket, meg a statisztikákat. És a második szektor, ahol jobb Paja, viszont Pajának nagyon rossz a harmadik szektora. Az első viszont gyakorlatilag századra ugyanannyi. Ott kettejüké, legalábbis az előző. Akkor lesz még itt szerintem, hogy épp és most Delanis Jani kicsúszott a homokágyra. Na, Delanis és most is, igen, és most... Ó, Delanis Jani besokált. És most már nem is látják egymást szinte. Hát akkor... Úgy néz ki, hogy Dala elizgulta itt a végét. Igen, 2 perccel a vége előtt. És ugye? ez a pole pozíciót az első helybe kerül, nagyon úgy néz ki. Paulik Jani ölébe hull. Második hátra nézek, hogy hátra van valami a... És Bakos Gábor utolérte Nagy Karcsit. A 6., 5. helyen? Nem is, 5., 4. helyen, bocsánat. Lehet, hogy meg lesz Bakos Gabinak a 4. hely. 1 perccel a vége előtt. Igen, hát... Egy érdekes történés lesz. Ugye nálam most ebben a pillanatban letelt a 45 perc. Itt meg nem, itt meg 44 per 45 van. R-faktor óra szerint. És most megérkezett szélárnyékba Bakos Gabi Nagykarcsira. Ez itt Pajáról majd nem maradjunk le a végén. És most meg is előzte Bakos Gabi Nagykarcsi. Na. Bakos Gábor akkor ott még helyen. volt egy gyors helycsere. Na, hát akkor Admirál kollégádnál sajnos technikai probléma van. Nem tudom, hogy ti láttok-e képet Admirálnál ugye... Állítólag be van akadva. Be van akadva a kép, és most annyi bizonyos... Nem baj, azért mondjuk, hogyha már így egész végig Paulik Jani. Tehát Paulik Jani megnyerte, ugye? Igen, Paulik János megnyerte. Illetve még nem. Paján. Nem. Még van, nem. Van egy köre? Még nem. Na, hát akkor... Még most érkezik csak az alagúthoz. Na. Hát akkor onnan azért még van. Hopp, és 2 másodperc különbség van csak köztük. Hát... Bár, hogyha Paja nem követel valami butaságot, akkor szerintem marad ez a sorrend. Paja szerintem annál rutinosabb, mint hogy valami ostobaságba menjen bele. Ez... Most már csak 1,7 másodperc van közöttük. Delanis Janitól viszont elképzelhető, hogy ő annyira meghagyja a végét, hogy hibázik esetleg. Azt nézem, hogy nem köröznek le valakit, de nem, mert hogyha most köröznének le, akkor lehet 1,3 Delanis Jani kinyomja az autónak a szemét is. Ugye mögötte Szita Ferenc majdnem egy perccel lemaradva jön. Most visszafordítóról, hát most mennek lefele a hegyről. Egy hibával is meg tudja tartani ezt a második helyet. Igen. Viszont az első hely is ott van karnyújtásnyira, 3/10. Azt a mindenit. Most előzik a Péter János, de félreállt Péter János. 3/10. Most megint 1 másodperc, na jó, hát akkor nekem 6/10 ír. Össze-vissza ír ez minden. Annyi bizonyos, hogy Paulik Jani még vezet, és már kevesebb, mint félkör van hátra. Utolsó negyedéhez érhetnek most. Pályának. Elől a Paulik Jani, hátul a Delanis Jani. Pontosan, a két Jani csatája. Két Jani közül vajon ki lesz a befutó, ki lesz, akinek jobban kijön a lépés a végén. Én nagyon kíváncsi vagyok, én esküszöm jobban izgulok, mint hogyha nézném az élőképet. És úgy néz ki, hogy Paulik János fogja megnyerni a második fordulót. Igen, tehát sorrenddel. Első Paulik János. 132 tizeddel mögötte Delanis János. Harmadik helyen Szita Ferenc, aki még nem ért be.
4. helyen Bakos Gábor, 5. helyen, de nem is mondom addig a sorrendet, hisz nem értek még be. Mondom azt majd, aki beér. Ugye most Szita Ferenc fog következni. Elég nagy a különbség azért, ha jól látom. Igen, de hát még azért megtörténhet minden. Még elfüstölhet ez a motor. Ugye az utolsó versenyzők, aki mondhatni életben maradt, a Lénárd Péter, 10. helyen autózik, tehát 17 versenyzőből 10 maradt, tehát 7-en feladták. Van aki ugye, akit diszkvalifikáltak, illetve nem is, van aki feladta, valaki motorra hivatkozva adta fel, valakinek balesete volt, és valakinek felfüggesztés problémája. Közben Ferenc Szita beért, ő lett a harmadik. Elég nagy különbség, majdnem egy percnyi különbséggel. A következő befutó 4. helyen Bakos Gábor lesz. A Gábor azért csak visszatornázta magát. Igen, ugye a Legalább 9. a negyedik helyről helyre. a 4. helyre visszamászott. Igen, ő szegény az első helyről indult, és ő szeretett volna ott is végezni. Ez most neki nem jött össze, majd talán a harmadik futamon. Ami majd ugye a mostani futam után sorsolással fog eldőlni, hogy mi lesz a következő harmadik futam. Remélhetőleg ott már én is fogom látni az élőképet. Reméljük. Jövő héten majd megtekinthetitek ugyanitt. Ugyanebben az időpontban a harmadik futamot. Hát addig még nézzük most a másodiknak a végét. Most kanyarodik rá a célegyenesre Bakos Gábor. És most érkezik be 4. helyen. 5. helyen érkezik majd Nagy Károly, aki egész pontosan most kanyarodik rá a célegyenesre. Ugye ő volt az az 5 pilóta, aki megtette a 17 kört, a többiek csak 16-ot tettek meg. Aki még nem ért be, az Lénárd Péter, aki mindjárt be fog érni. Mint egy karácsonyfa égő, úgy villog és dudál, mint hogyha lakodalomban lenne. Tehát akkor mondok egy sorrendet. Első helyen végzett Póvik János, második helyen Dalanics János, ugye köztük csak 132 különbség. Harmadik helyen Szita Ferenc, 4. helyen Bakos Gábor, 5. helyen Nagy Károly, 6. helyen Pintér János, 7. helyen Szász Lórán, 8. helyen Sárai Attila, 9. helyen Kaltenecker Zoltán, és a 10. helyen Lénárd Péter. Hát azért jó megfogyatkozott a mezőny, kiestek 7-en is. Azért az elég sok. Az előző futamon nem emlékszem ennyi kiesőre, de mindjárt megnézem, hogy... Igen. Hugo most kaptuk a hírt. Szeretett volna csinálni, igen? Most kaptuk a hírt, hogy Sárai Attilának le van égve a motor, és éppen tolja Kaltenecker Zoltán. Hát úgy gondoltam, hogy figyeljetek gyerekek, buli van, csinálom tábortüzet, mindenki az epret. Megsütjük, megfőzzük, bár nem tudom milyen lehet az eper sütve. De szerintem, ha így folytatom és ilyen hülyeséget beszélem, akkor holnap biztos, hogy megkóstolhatom a sült epret. Így van. Majd a Punto motor esetén megsütjük. Tejfölös cukros sült epret. Igen, tejfölös cukros, az már karamellizált lesz akkor. Nagyon vadítjuk itt a dolgokat. Na, hát... ennyi lett volna mára. Kijutott nekünk jóból, rosszból egyaránt. Én úgy gondolom. Hát... Kérdezem admiráltól, hogy az utolsó percben álló kép volt, nem volt mozgókép? Ja, értem. Hát olyan lett volna, mint egy 20. század elejé közvetítés, amit rádióban hallgatnak. De nem, ahogy hallom, akkor mit szeretek én? Hát jól van. Folytathatod, Bixi, hogy közben vágtam. Ja, semmi gond, hát én már itt a levezető monológomat kezdtem el mondani, hogy ez volt a Oppo Racing Nissan Kupa második futama innen az Ovi
pályáról és a pálya mellől. Jövő héten új pályát fogunk sorsolni, ezt résztvevők hamarosan, szerintem egy fél órán belül megtudják. Jövő héten már ti is informálva lesztek ezáltal az Oppo Racing oldalán, illetve a Simsport TV oldalán is megtalálhatjátok majd a plakátokat. Mi Honorral és Admirállal megköszönjük kitartó figyelmeteket, akik a nehézségek ellenére is itt maradtak és megnézték ezt a Nissan Kupa futamot. Jövő héten mi ugyanebben az időpontban várunk titeket itt a Simsport TV-n. Holnapra rossz idő lesz, eső lesz, úgyhogy nem tudom, hogy mentek el otthonról kirándulni ilyenekre. Nem valószínűleg a Simsport. Így van, így van. Tehát ez egy tökéletes tévénézős, lazulós hétvége lesz, úgyhogy futamból nem lesz hiány itt az SS TV-n, a 1-es, illetve a 2-es csatornán sem. Holnap, hogyha jól emlékszem, akkor Endurance lesz. Bizony. Endurance lesz. Így van, hát 14-21 PS Endurance a 2-esen, illetve 19-30 az 1-esen pedig PGL FS 2012-es futam lesz. Jó szórakozást hozzá, mi jövő héten várunk titeket Oppo Racing Nissannal, pénteken 19 órakor, addig is vigyázzatok magatokra, szereljetek gépet, aludjatok, foglalkozzatok barátnővel, baráttal, családdal, egyebekkel, de azért játszatok mellette. Várunk mindenkit jövő héten is sok szeretettel. Sziasztok! Ahol a száguldásé és a szórakozásé a főszerep. www.autosimulator.eu